De jó újra itt lenni. Szia, Évi! Szia, Szlavka Évi vagyok. Én meg Csorba Anita. Ez itt a Nők az úton 5. adása, és köszöntünk mindenkit, aki újra velünk tart. Az 5. adásunk témája az én márka lesz. Az én márka, hogy egyáltalán mi az a személyes én márka, miért érdemes erre figyelni, és hogyan lehet erősíteni. Bizony, és egy nagyon érdekes kérdéssel kezdenénk, vagy egy érdekes kérdésen kezdtünk el gondolkodni. Jeff Bezos, az Amazon alapítója mondta, vagy definiálta úgy az én márkát, hogy az én márka az, amit mások gondolnak rólunk, amikor mi kimegyünk egy szobából. Vajon hogyan tudunk hitelesen, önazonosan megnyilvánulni mások előtt, építgetni az én márkánkat, illetve miért mondhatjuk ezt, hogy ez a betartott ígéretünk vajon? Vajon mi van egy erős én márka mögött? Mindenkinek van én márkája? Mindenkinek kellene erre figyelni szerinted? Mindenkinek van én márkája, pont az előbbi meghatározásokán. Én még azzal kiegészíteném ezt, hogy szerintem ebből az egy szempontból érdemes figyelembe venni a mások véleményét. Semmi más szempontból nem érdekes, vagy nem érdemes arra koncentrálni, viszont egy tükröt tart nekünk, tarthat, hogy jó úton vagyunk-e. Igen, mindenféleképpen, és mivel az én márka egy olyan fogalom, ami nem az, hogy mi mit gondolunk saját magunkról, hanem hogy tényleg valóban mások mit gondolnak rólunk. Ennek az egyik nagyon fontos alapja. Szerintem az én márka építésnek két nagyon fontos része van. Van egy külső építkezés, és van egy belső. Ugye a belső építkezés alatt én azt értem, hogy önismeret, hiszen az önismeret nagyon fontos. Tehát, hogy tisztában legyünk az erősségeinkkel, a lehetőségeinkkel, miben vagyunk mások, mint mások, mi a küldetésünk, milyen értékrendszert vallunk, vagy milyen az értékrendszerünk, milyen értékeket vallunk. És utána jön a külső építkezés, hogy ezeket, amiket megismertünk magunkról, hogyan tudjuk hitelesen átültetni a gyakorlatba, illetve vizuálisan ezt hogy tudjuk megmutatni. Tulajdonképpen arról van szó, hogy az látszódjon mások számára is, ami nekünk fontos, meg amit mi gondolunk, hogy milyenek vagyunk. Számodra mi fontos? Vagy te, hogyha meg kellene határoznod, vagy fogalmaznod azt, hogy számodra mik azok az értékek, amik az életben fontosak, azok mik lennének? Majd mindjárt segítek egy játékkal. Hú, nagyon kíváncsi vagyok erre a játékra. Én sokat gondolkozom ezen, hogy mi az, ami fontos, hiszen ezek mentén szerintem ezek nagyon jó útmutató jelzőlámpáknak mondanám. Úgyhogy ez nekem, ami a tudatos részét illeti az én márkaépítésnek, ez ami abszolút tudatos része. Nekem nagyon fontos az értékteremtés, a minőség, a fejlődés, a motiváció és a hitelesség. Tehát, hogy ezek amik mentén én minden munkámat felügyelem, vagy szemrevételezem, hogy egyáltalán már onnantól kezdve is, hogy érdemes elvállalnom valamilyen projektet, kihívást, hogy ezek megtalálhatók-e benne, mert ha nem, akkor nem vállalom el. Tehát, hogy ez abszolút a nulladik lépéstől jelen van, hogy ezek mentén döntök. Meg milyen jól megfogalmaztad, hogy, és az én márképítésnek ez egy nagyon fontos aspektusa, hogyha tisztában vagy azzal a saját értékeiddel, és tisztában vagy a küldetéseddel, hogy mit szeretnél csinálni, akkor pont azokra a lehetőségekre fogsz tudni fókuszálni, amelyekre szükséged van, nem fecsérled el az energiáidat. Ezek segítenek dönteni, tehát hogy hogyha ezt tudjátok és meghatározzátok, majd mindjárt Évi segít egy játékkal, hogy hogyan lehet ebben elindulni ennek a meghatározásában, akkor utána ez minden döntésedre kihatással lesz, és ez egy óriási segítség lesz, és fölöslegesen nem, tehát hogy sokkal hamarabb meghozhatsz bizonyos döntéseket, és időt spórolhatsz vele. Igen, és ráadásul olyan emberekkel találkozhatsz akkor az utad során, akik valóban segítőid lehetnek, hiszen mondjuk ugyanazokban a dolgokban hisznek, amiben te hasonló úton járnak, és hasonló út felé, illetve hasonló cél felé haladnak. Ugye nagyon fontos, gondolom, nagyon sok helyen olvastátok, hallottátok már, hogy mennyire fontos, hogy meghatározzuk a céljainkat, mennyire fontos, hogy tisztában legyünk a képességeinkkel, az adottságainkkal, az erősségeinkkel, illetve az értékrendszerünkkel, és az értékrendszerünkkel kapcsolatban van egy nagyon klassz játék. Hívhatjuk játéknak is, illetve ennek egy nagyon komoly mondani valója van. Hogyha azon gondolkodsz, hogy melyek azok az értékek, amelyek számodra fontos, hogy nyilván fel tudsz sorolni néhányat, ahogy Anita előtte is fel tudtál sorolni, nyilván te már tudatosan építed egy ideje az én márkádat. De most azt mutatjuk meg, hogy hogyan juthatsz el ide. Így van. Okay. Azon gondolkodj el, hogy kik azok az emberek az életedben, akik hatással vannak rád, akikre valami miatt felnézel, lehet
ismerős, családtag, barát, szaktekintélyek, szakértők, mentorok, bárki. Sorolj fel egy lapon 25 embert. Most a mi példánkban majd egy párat mi is mondunk, de egyébként 25 embert, minél nagyobb legyen a merítés, nyugodtan megemlítheted apukádat, anyukádat, a barátodat, vagy éppen a főnöködet, vagy bárkit, akire úgy érzel, hogy felnézel és hatással van rád. Hogyha fel tudtál sorolni 25 szemét, írd mellé, hogy miért vannak rád hatással. Milyen tulajdonságaik miatt nézel fel rájuk. Hogyha össze tudtál írni 25 tulajdonságot, akkor most nézd át újra az egészet. Biztos, hogy találsz legalább 3, de inkább 5 olyan kulcs értéket, amelyek több embernél megjelennek. Lehet, nem ugyanúgy fogalmaztad meg, de biztos, hogy megjelennek ezek mindenhol. Hogyha legalább 3-at össze tudtál írni, vagy 5-öt, utána gondold át, hogy a saját életedben ezek hogy jelennek meg. Ez lesz az értékrendszered, most le is teszteljük. Nagyon szeretnénk, hogyha ezt megcsinálnátok, és megcsináljátok, akkor küldjétek el nekünk, vagy Facebook oldalunkra, vagy Instagram oldalunkra, kíváncsiak vagyunk, és akár ha ennek egy, szeretnétek ennek az én márka résznek egy folytatást, akkor abban ezeket fel is tudjuk olvasni, és tovább tudunk ezen gondolkozni együtt. Kicsit interaktívabbá tudjuk akkor tenni a beszélgetést. Szóval tesztelsz. Oké. Csak például gondolkodj el, hogy a te életedben kik azok az emberek, kik azok a személyek, akikre valami miatt felnézel. Most nem mondom, hogy mondj 3-at, 4-et, 5-öt, mondj néhányat, emeld ki, hogy miért fontosak számodra, miért tekintesz fel rájuk, milyen hatással vannak rád, és hogy ezeket akkor konvertáljuk át a saját életedben. Vajon ezek a tulajdonságok megjelennek-e a te munkádban, életedben? Nagyon egyszerű első példát hozok, a nagymamámra nagyon fölnéztem, és azt szerettem benne, vagy azt csodáltam benne nagyon, hogy bármi történhetett az életben, ő tartotta magát, ő ment tovább a céljai felé, tehát egy olyan erő, belső erő vitte valahogy az útján, hogy semmi sem állíthatta meg. És ez szerintem, ez nekem nagyon csodálatra méltó volt. Igen, és ahogy megismertelek, te is pontosan hozod ezt a fajta belső erőt, ami hajt és visz magad, vagy visz téged a saját utadon. Most mondj te egyet. Számomra, vagy legalábbis azok az emberek, akiket én összeírtam, mert ezt a feladatot annó én is megcsináltam. Én nekem... még nem, de megfogom. Majd most legalább gyakoroljuk szóban. Ja. Nálam például szerepel, mert többször említettem Richard Bransont, uh-huh. vagy Seth Godin, számomra uh-huh. ők egy nagyon különc figurák, akik mind a mellett, hogy szakmailag hitelesek, és üzletileg sikeresek, mindig nyomkodták a saját dobozukat, mindig ki akartak belőle törni, és egy kicsit vagány, különc módon megmutatni, hogy is lehet ezt másként csinálni. És az én életemben ez szinte minden munkámban jelen van, kezdve attól, hogy szabadúszóként viszem a saját vállalkozásomat, olyan dolgokba fogok bele, amelyek belőttem mások nem, vagy úgy fogalmazok meg cikkeket, ahogy esetleg én még nem találkoztam vele. És ez a lezserség, vagánysága számomra is nagyon fontos. Szóval nálam itt például visszaköszön. Mondasz még egyet? Mondok még egyet, akiről már talán korábban egyik adásunkban szó is volt, Puskás Ferenc, és én nekem ő azért példakép, vagy azért azt tetszik nekem nagyon benne, hogy folyamatosan meg tudott újulni, és a nullából mindig fölépítette magát újra és újra, és ez egyébként kapcsolható az erőhöz, vagy ehhez a belső uh-huh. erőhöz, de itt azért a megújuláson van a hangsúly. Úgyhogy nekem például ez is egy nagyon fontos érték. Most, hogy mondod a megújulást, nekem is eszembe jut erről még egy másik ismér még hozzá, az innováció, az újítás, ami az én életemben jelen van, és akit tudok hozzá csatolni, például Steve Jobs, ugye, akihez nagyon sokan tudnak idomulni, illetve Guy Kawasaki, aki az Apple-nek volt az evangelistája, és most a Canvas-t viszi, és számomra az a fajta erőteljes innováció, modernitás, újítás és kreativitás, ami bennük megtestesül, az a számomra is hatalmas érték, amit én is viszek magammal az utamon tőlük. Tudod, mi lehet a közös ezekben az emberekben, akiről beszéltünk, hogy mindenki pozitívan áll az élethez? Igen, azt hiszem, hogy ez fontos. Az a Guy Kawasaki is állandóan vigyorog a
az Instagramján. Vagy igen, meg szörföznék, és akkor erről posztol. Tudnak élni, nem? Tehát így igazából a jelenben vannak, élvezik, amiük van, és ezt pozitívan tekintenek így minden kihívásra. Igen, és azt a fajta értékrendszert, amit valószínűleg ők is vallanak, hitelesen tudják megmutatni. Ugye hitelesen mutatják meg a social profiljukban, a cégekben, amiket visznek, a weboldalaikon, ezeket látod. Számodra a saját értékrendszeredet hogy mutatod meg a többieknek, hogy mutatod meg másoknak, a piacnak? Hogyha már az ember szerintem nagyjából tisztában van az, hogy avval, hogy tényleg önazonos, hogy mik fontosak neki, és hogy milyen képet szeretne magáról, ugyanazt a képet szeretné magáról fölépíteni kifelé is, akkor lehet elkezdeni ezeket a különböző területeken úgy megvalósítani, hogy valóban egy tükör legyen ez az egy-egy felület. Nem hiszem, hogy olyan nagyon nagy, hogy miután ez a kettő, én abban hiszek, hogy akkor működik jól, ha tulajdonképpen ugyanaz, ezért nem hiszem, hogy olyan óriási dolgokra kell itt gondolni, hiszen azokról a témákról kell írni vagy videózni, ami érdekel, azokhoz kell hozzászólni, ami érdekel, és olyan weboldalt vagy referenci oldalt felépíteni, ami neked is bejön. És akkor ez azért közelít. Érdemes szakértő tanácsát azért szerintem, vagy külső szemtanácsát kikérni, tehát hogyha ezt most például kifejezetten mondom, hogyha elkezdtek ilyet építkezni, akkor a közeli barátnőt, vagy olyan családtagot, akikben megbíztok, vagy szakmai partnert megkérni, hogy nézzen rá, hogy az az oldal, vagy az a profil, az tükrözze titeket, és akkor az még segítség lehet egy kicsit igazítani, de alapvetően azért elindulni ebben, miután ugyanazt mondjuk, nem olyan nehéz szerintem. Igen, és tényleg nagyon fontos, amit Anita mond, hogy amikor benne vagyunk a saját dolgainkban, akkor sokszor nem látjuk a fától az erdőt. Tehát ami számunkra egyértelmű, másoknak nem biztos. Úgyhogy nagyon fontos a külső objektív szem, aki visszajelzi, hogy mik azok a benyomások. Például, hogy felmegy valaki a honlapotokra, akkor vajon az a benyomás éri a látogatót, mint amit te szeretnél megmutatni magadból. Ez sok tesztelés során tudjátok meg, vagy látjátok meg, de ugyanúgy, hogyha egy blogot vezetsz, akkor érdemes minél több embert megkérdezni arról, hogy vajon akik téged ismernek, mennyire híven tükrözi a személyiséget, illetve azt a küldetést. Igen, meg olyan szakemberekkel dolgozni az egyes profilokon, vagy oldalon, akivel tudod, hogy megvan a közös hang. Erre nagyon jó példa szerintem, hogy az én személyes weboldalom, amikor fölépült, vagy elkezdte, Évi építette föl, a csorbanita.hu-t, az hihetetlen könnyű volt ezen úgymond dolgozni, mert Évi egyből megérezte, hogy mi az, amit én szeretnék közölni a világgal, és akkor utána úgy tudtuk a közös munkánk során ezt fölépíteni, ami én azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült, hiszen tükrözi a mondani valómat, a céljaimat, és tükröz engem, és ehhez nagyon fontos, hogy jó szakemberekkel dolgozzunk egy-egy területen. Igen, biztos ti is sok olyan embert követtek Instagramon, vagy bármilyen social platformon, akik hasznos tanácsokkal szolgálnak. Hogyha úgy érzitek, hogy feléjük már egy bizalom kialakult, akkor érdemes őket megkeresni szakértőként, és szerencsére nagyon sokan vannak, akikre rátalálhattok. Sokan vannak, akik úgy gondolkoznak, mint mi, hogy azt szeretnék kitenni a kirakatba, amilyenek ők, és adni szeretnének, és akkor ebből lesznek majd a munkák, meg az együttműködések. Igen, és hogy lehet azokra az emberekre rátalálni, akik egy kicsit kitűnnek a tömegből? Úgyhogy valószínűleg megfogalmazzák azt, hogy ők miért és miben mások, mint mások. Ezt egyébként USP-nek hívják rövidítéssel, és egyben rá is kérdeznék, hogy te miben vagy más, mint más, vagy amivel te foglalkozol, az miben más, mint a piacon a többieknek a hasonló szolgáltatása? Egyrészt, hogyha megnézzük a piacon, mondjuk online közösségi tartalmakat készítünk mi a csapatommal, és ha megnézzük, erre egyedül az ügynökségek képesek rajtunk kívül, de ők teljesen más megközelítésből vannak jelen a piacon. Tehát ők az ügyfél oldalról jönnek, az ügynökségek és az ügyfélnek szeretnének előállítani tartalmakat. Viszont én, mint influencer, vagy mint tartalomgyártó, vagy youtuber is onnan arról az oldalról jövök, és ezért szerintem sokkal hitelesebben tudom képviselni, amit készítünk, illetve már tesztelve vannak a dolgok, tehát nem az van, hogy az ügyfélnek azt mondom, hogy na, ez valószínűleg jól fog működni, mert ezt meg ezt a példát láttuk, vagy ezt találtuk ki, hanem amit megcsinálunk egy-egy tartalmat, azt teszteljük a saját felületeimen, és ha működik, akkor például az ügyfélnek
variálva is el tudjuk készíteni. Tehát az, hogy más oldalról, más szemléletből jövök, ez teljesen egyértelműen megkülönböztet. Igazából én nagyon várom, hogy minél többen legyünk ezen a tartalomkészítő piacon. Egyre több youtuber vagy tartalomgyártó egyre színvonalasabb dolgokat készít. Még ilyen csapatszinten nem nagyon láttam, hogy tehát még ezt nagyon keveseknek sikerült erre a csapatszintre emelni, de azt gondolom, hogy ebben van jövő, mert az ügynökségek, mivel teljesen a másik oldalra jönnek, nem tudják olyan jól megfogni ezeket a témákat, vagy nagyon ritka az, hogy meg tudják fogni. És ezt azért az ügyfél is érzékeli, hogy mi az a fontos. Igen. Nálam ez egyébként, hogy amikor én ezen gondolkodtam, amikor egy küldetésnyilatkozatot fogalmaztam meg, a honlapomon is ez található egyébként, viszont, ezt most nem mondom el, ha gondoljátok, nézzétek meg, viszont amire én úgy gondolok, hogy engem megkülönböztet a piacon, az, hogy komplexen látom át a web, a design, a marketing és a tartalom területét, vagy a szerkesztés-írás területét, és igyekszem ezt úgy összehangolni, hogy beleérezni az ügyfél igényeibe, és megnézni, hogy ebből hogy lehet kihozni a legtöbbet. Tehát egy személyben több mindennel. Én ezt csak megerősíteni tudlak. Képzeljétek el, hogy amikor az Évi az Inspirációs Napló weboldalt rakta össze, akkor ez tulajdonképpen úgy zajlott, hogy én elmondtam, hogy miért született meg ez a könyv, elküldtem a könyv PDF-ét Évinek, és abból fölvarázsolt egy gyönyörű és mondani valókkal teli weboldalt. Tényleg minden gondolatot kiolvasott, és minden olyan értéket is beletett, ami szerintem fontos volt, úgyhogy ebben tényleg Évi nagyon különleges vagy. Itt kereszteződött igen. A múltunk egyébként, igen, annól, igen, amikor ez történt. Legelőször itt, igen, vagy hát az interjú után itt. Hogyha visszakanyarodunk még egy picikét az én márka témájához, és mindjárt eljutunk ahhoz a kérés, vagy kérdéshez, amelyet remélhetőleg megválaszolva majd az utatokra magatokkal vihettek. Szerinted, hogyha te kimész egy szobából, akkor mit gondolnak rólad, vagy mit mondanak rólad? Szerinted fontos, hogy mit gondolnak rólam, ha kimegyek egy szobából? Milyen szempontból fontos? Milyen szempontból, hogy vajon ez a kép egyezhet-e azzal, amit te mutatni akarsz magadból? Csupán ilyen szempontból. Hogy visszaadod-e ebből azt? Ebből a szempontból fontos. Igen. Igen. De amúgy meg szerintem abszolút arra kell koncentrálni, hogy amiben hisztek, és amilyen értékeket szeretnétek képviselni, azt tükrözzétek, azt és minél azt jobban. Vigyétek előre. Én tudom, mit mondanék róla, hogy ha kimész a szobából, hogy iszonyat sok alkotóerő és inspiráló erő árad belőled, és ez egyszerűen valahogy vonza az embert, és szerintem talán te pont ezt is szeretnéd megmutatni, szerintem a maximálisan hitelesen hozod. Én nagyon szeretem azt, amit dolgozok, és hogy pont tegnap előtt voltam egy olyan szituációban, hogy egy idióta Facebook ötletek videót forgattunk, és tényleg a csavart fel a szőnyegre kellett táncolni, és fél órával később meg egy nagyon komoly üzleti evéden vettem részt. Tényleg, és annyira élveztem ezt a sokszínűséget, én nagyon szeretem, hogy sokszínű a munkám, sokszínű a világom, sokszínű az egész. Viszont ezeket, amikben különböztök, ezekre érdemes hangsúlyt fektetni aztán. Bizonyám, úgyhogy gondolkodjatok el azon, hogyha vajon ti kimentek egy szobából, akkor mit mondanak rólatok mások? És ez egyezik azzal, amit mutatni szeretnétek magatokból? Vagy kérdezzetek meg egy jó barátot ezzel kapcsolatban, hogy ő mit gondol, hogy mit gondolnak. És sose kritikálnak vegyétek, hanem inkább gondoljátok át, hogy ebből akkor mit lehet építkezni. Hogyha kreatívnak valljátok magatokat, és esetleg jön olyan visszajelzés, hogy ez nem biztos, hogy tükrözi bármilyen megnyilvánulásatok, akkor gondoljatok bele, hogyha ebben szeretnétek dolgozni, vagy ezzel szeretnétek foglalkozni, akkor mindenképpen érdemes rá valahogy hangsúlyt fektetni. Ki kell utána találni, hogy hogyan. Úgyhogy igen, önismeret, és utána ennek a vizuális megvalósulása. Ez igen, és erre most igen, szerintem jó segítséget is kaptatok, úgyhogy mindenképpen érdemes ezeken elgondolkozni, és eljutni, hogy mi az, amit ki kell emelni aztán a végén, ki kell domborítani, ami a leginkább az erősségetek a piaci szempontból. Miben vagytok? Mások, mint mások? Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, várjuk a kommenteket YouTube-on, illetve a weboldalon is a videó, illetve a cikk alatt. És tartsatok velünk a következő adásban is, jövő héten jelentkezünk újra. Sziasztok! Sziasztok!